Ez a motiváló üzenet fogadja hetek óta az öltözőbe belépő szolnoki futballistákat. Vasárnap zárul az MB3, de egyáltalán nem mindegy, hogy arannyal vagy ezüsttel. Most már nem lehet ez úgy hozzáállni, hogy ne beszéljünk a bajnoki címről, hiszen ott vagyunk a kapujába, de az edzők próbálják kicsit levenni a terhet a vállunkról, hogy minél inkább felszabadultabban tudjunk játszani. 29 forduló alatt a MÁV 62 pontot szerzett, a második helyen álló Jászberény 61-et. A szolnoki csapat a már kiesett Sajó-Bábonyt fogadja, a berényiek pedig az 5. Sényőhöz utaznak. Hogyha meg tudjuk nyerni ezt az utolsó mérkőzést, akkor persze, hogy ünneplésre készülünk. Ezért dolgoztunk egész évben, ezért kezdtük el a felkészülést, mindenki MB2-be szeretne focizni. Hát reméljük, hogy ünneplés lesz. Nyugtassunk vagy spannoljunk. Az a jó, ha állandóan nyomatékosítjuk, hogy miről szól a vasárnapi meccs, vagy az, ha úgy tennénk, mintha csak egy lenne a 30 közül. Nem kell őket pörgetni, ez látható, átérzik a súlyát. Ritkán van egy ilyen helyzet, hogy az utolsó fordulóba dől el a feljutás, de egy jó sportembert az is jellemez, hogy bele tud állni ezekbe a helyzetekbe. Elsődlegesen inkább az volt a cél ezen a héten, hogy egy picit ezt a feszültséget oldani, mert pörgetni őket úgy látom, hogy nem kell. Minden a szolnoki csapat mellett szól, de a nem is olyan régmúltban a Bajnokok Ligája elődöntőjében is minden a Barcelona mellett szólt a hazai 3-0 után, sőt, még inkább az Ajax mellett a Tottenham elleni visszavágó félidejében. A végkifejlet ismert. Minden tényleg mellettünk szól, de sajnos a fociban nem mindig minden ilyen egyszerű, hiszen ők is győzni szeretnék megmutatni itt egy szép stadionba, remélhetőleg nagy számú közönség előtt, hogy annak köszönhetik a kiesésüket, ugye, hogy levontak tőlük 4 pontot, és nem azért, mert feltétlenül ők így szerepeltek. A Sajó-Bábony sorsa ugyanis múlt csütörtökön pecsételődött meg, az MLS az utánpótlás csapataik nem megfelelő szerepeltetése miatt 4 büntetőponttal sújtotta a csapatot. Újabb figyelmeztető tábla lehet a szolnoki MÁV FC számára, hogy legutóbbi hazai mérkőzését az ugyancsak kiesett Cigánt ellen játszotta, és 1-1 lett a vége. Teljesen mindegy, hogy ki az ellenfelünk, nekünk az év meccsére kell készülnünk, tehát nem azt kell nézni, hogy ki az ellenfél, és nem azt kell nézni, hogy most ők milyen pozícióban vannak, hanem én biztos vagyok benne, hogy egy motivált csapat fog idejönni. Hát nyilván motiváltabbak nem lehetnek a mieinknél. A szurkolók körében is igen komoly várakozás előzi meg a meccset. Hogy minél több ünnepelni készülő drukker legyen a lelátón, a klub vezetősége úgy döntött, hogy a Sajó-Bábony elleni meccsre ingyenes lesz a belépés. Nincsen sérültünk, nincsen eltiltottunk, mindenki hadrafogható, és úgy gondolom, hogy ez a meccs lesz az, amikor nincsen semmi kifogás, nem lehet semmit mondani, hogy fáj a fejem, fáj a lábam, tehát hogy akit a mester kijelöl, annak játszania kell, és jó kell játszania, hiszen, ahogy már ezt itt folyamatosan hangsúlyozom, utolsó mérkőzés, és ez mindent eldönt. A remélhetőleg ünneplésbe torkolló szolnoki MÁV FC Sajó-Bábony mérkőzés vasárnap délután fél 6-kor kezdődik. Ugyan az Olaj TV élőben közvetíti a találkozót, de egy aranyérmet jobb a helyszínen ünnepelni, mint a monitorok előtt. Gyere, énekeld velünk! Jól otoknak tapsolunk!